Szép jó reggelt! Május 20-a van 2025-ben. A Passau Rajka vagy Győr biciklitúra. Most már negyedik napja, azt hiszem. Már nehéz követni. Melkbe vagyunk, előszedtem már a bringákat, és folytatjuk az utunkat a Donau-Radveg útvonalon, majdnem Bécsig fogunk menni. Megy a készülődés. Egy kis városkép. Mögöttünk a Melk, vagy mellettünk. Előttünk pedig a apátság, ahol tegnap este sétáltunk egyet. Ott van a apátság, egy kicsit jobban látszik. Megyünk vissza a Dunapartra. És már lassan ki is érünk a városból. És visszaértünk a Duna mellé, illetve most már látszik is, mert az útnak ezen az oldalán vagyunk. És ilyen szép kis bicikli úton tekerünk. Kis zátony kint van a vízből, teljesen szigetesedett, és még gaz is van rajta. És gyönyörű szép madárcsicsergős reggel van. Szép kis kastély ott a háttérben, most éppen eltakarják a fák. Na szóval itt a kastély. Na hát, azért domb is volt, illetve hát még mindig van. Én meg nagyon puding vagyok. Azért a látvány ismét szép. Cserébe a viszonylag rövid emelkedő után egy viszonylag hosszú lejtő. És na, itt egy durvább lejtő jön, mert azt írta, hogy vigyázzunk, mert pofára eshetünk, mint itt is, 10%-os lejtő. És eltávolodunk az úttesttől megint, megyünk vissza a Duna mellé, illetve hát itt balról valami holtág is van már. És nagyon jó kis medvehagymaszag van ismét, mint egy csomó helyen útközben. Na, itt talán látszik, mi van mellettünk. Hát egy ilyen van mellettünk balról már is. Jobbról meg ilyen szép kis hegyek árnyékolnak minket. Így hiába volt az elején napsütés, azért jól esik még a pulcsi itt az árnyékban. És itt van mellettünk a Duna már.
És egy szép kis kanyarulat következik megint. Az előttünk lévő útvonal. Mellettünk a sziklafal. Abból az irányból jövünk, ahonnan a hajó is csorog lefelé, és megyünk szépen végig arrafelé. És itt álltunk meg, ezen a helyen, és az összes láncot végig kenytem. Megérkezett a többi bringás. Annak ellenére, hogy mi indultunk elsőként a szállodából. Nem is mondtam, hogy a mai táv az 100 kilométeren túl lesz, olyan 103-104 elvileg a tervezett táv. Szép kis település. Hello! Ott a távolban megint egy vár, vagy nem is annyira távol, ott a hegynek az oldalába. És már közelebb vagyunk a várhoz. Ott a túlparton. Ott a vár, ott vár a vár. Pihenő a várral szembe. Teraszos hegyoldal. És ott is valami erődítmény. Na most a fa pont eltakarja. Ottan van az erődítmény. Hát nem vár, hanem inkább egy templom. Ott előtte az alagúton megy be a vonat. A szembepart az ottani kisváros. Na, megint a szőlőhegybe találtuk magunkat. Egy leheletnyit jöttünk el a Dunától. És megint lesz egy májusfa itt az orrunk előtt, és már látszik is. Megint egy szép kis településen haladunk át. Hát tele van az egész útvonal ilyenekkel. Tiszta, unalmas már, hogy ilyen szép helyeken megyünk.
Ott is egy vár. Fönt a sziklaormon. Na hát közelebb vagyunk ehhez a sziklaormon álló várhoz. Talán ennél közelebb nem is leszünk. Kis német társasházacskák. Az ásatás, vagy nem tudom én mi miatt terelő útra kerültünk. Visszamenjünk, Béla? Vásárlásos szünet. Többiek bementek a boltba. Én nekem nem kell semmi. Van épp elég a zsákba, ha esetleg kellene valami. Nem semmi van a hegytetőn. Micsoda vár van ott. Nem kicsi. Megálltunk pisilni egy nyugodt erdős részen, hogy talán erre nem jönnek sokan. Hát nem is jöttek sokan, csak egy 100. Erika lova földobta a talpát. Visszakerültünk a Duna mellé. Megint lapályosabb részen megyünk. Eléggé széles is a folyó. És hát ma a széllel kevésbé van szerencsénk, ugyanis az idő nagy részébe szembe fúj. Hát talán azért, mert ma hosszabbat is kell tekernünk. Ott is egy templom fönn a hegyen. Kanyarodik a folyó, elég élesen. És arról jövünk. Jó rálátás van a tájra, meg a Dunára. Túlparton egy erőmű, Theiss Power Plant, valószínűleg gázzal üzemel. Szia, madár! Mi a helyzet? Milyen jó kis alvóhely van itt a híd alatt. Száraz, fedett. Szuper! Szerpentines főjáró a hídra. A vége láthatatlan síkság.
Újabb kanyarulata a folyónak. Töltés másik oldalán meg van némi pangóvíz, vagy tavacska, vagy ki tudja mi ez. Megint 4 kilométerre lesz egy duzzasztómű. Látszik is a Dunán, hogy jó széles, magas a vízszint. Utána majd megint biztos alacsony vízszint, keskeny Duna lesz. És ilyen vége láthatatlan töltésen haladunk egyébként. Töltés jobb oldala is érdekes. Vannak kis mocsaras, lápos, vizes területek. Na. Hát itt vagyok a duzzasztóműnél, és éppen zsilipel át egy teherhajó, illetve hát már túl van a zsilipelésen, úgy látom. És itt van teljes terjedelmében a duzzasztó. Ugye megállok, bevárom a többieket, de hát nem volt pad eddig. Átmegyünk itt valami folyócskán, ami betorkollik a Dunába. Ott folyik a Dunába ez a kis folyócska vagy csatorna. Visszatérünk a Duna mellé. Ott a duzzasztómű. Megint valami ipari létesítmény van előttünk, meg az alacsonyabb szinten lévő Duna. És ismét kicsit eltávolodtunk magától a Dunától. Így most balról van a lápos terület, a susnyás, de legalább kevésbé fúj a szél. És nagyon jó kis erdőillat van, medvehagyma, mindenféle más illattal keveredve. És kicsit közelebb vagyunk hozzá, eléggé kicsit. Vízvételezés. Szép kis település. Haladunk szépen, már kevesebb, mint 40 kilométer van vissza, és 2:30 van. Vagy a fenéket, 3:30. Össze vagyok zavarodva óra szempontjából. Grüßgott. Szép kis faházacska. Langenschönbichl. Csupa Lucky Car megy itten, kérem szépen. Béla traktorral megy tovább. Mi meg itt pihenünk egyet ezen a pihenőhelyen. Now turn slightly left. És visszaértünk a Duna mellé. Oké.
Patkánysimogatás. Látom, és megállt és megsimította. Patkánsimítás. Mert lehet, hogy ez a mit tudom én milyen patkányfogó. Pumpapálya, tuln. Nem kicsi. Cserébe elég nagy. Jó kis szembeszél. Megint. Fönt a töltésen. És elhagyjuk lassan Tulnt. Mögöttünk a Duna. Azért szép. Szép ez a tájék. A hős biciklista. Kicsit lejöttünk a töltésről, mert ott elég erős szél fúj, nem mintha itt nem fújna. Itt is fúj, talán kicsit kevésbé. De más meg ott megy fönt a töltésen. Mi is tudtunk volna ott. Együtt megyünk a hajóval. Szerintem ott a távolban az a következő duzzasztómű. Azon megyünk át a másik oldalra, és utána ott lesz a szállás is. A hajó meg még mindig itt jön mellettem. Na hát itt vagyunk a duzzasztónál. Ott egy vár. És a hajó, amivel versenyeztünk az előbb. Csak a bringásokat engedik át itt a duzzasztónt. Elég sok biciklis jár kell erre. És átkerültünk a bal partra. Jó nagy bringás forgalom van. Megint kicsit hegyesebb tájék, és duzzasztó után alacsonyabban lévő vízszint. Majdnem megvan a hajó. Nagyon igyekeznék, meg is lenne, de meg kéne várni a többieket. Mindeközben a túloldalon. Egyébként 4 kilométer a szállásig, mindjárt elkanyarodunk innen a partról, és megkeressük az Öko Hotelt.
Korneuburgban van a szállásunk, mindjárt ott is vagyunk. És már az Öko Hotelben vagyunk. Teljesen korrekt. Fürdőszoba is. Megyünk vacsoravadászatra. Meglátjuk, mit találunk. Burger Kinget, meg McDonald'sot már találtunk, meg 2 pizzériát, meg egy nudli királyt. Majd meglátjuk, mi jön még szembe. Na hát, valamit találtunk, majd mindjárt kiderül. És visszaértünk a szállásra. Hát mára ennyi. Találkozunk holnap.